Te is álltál már reggelente úgy a szekrényed előtt, hogy nincs egy rongyom se, amit felvehetnék, amit szívesen felvennék erre az üzleti találkozóra. Ebben a videóban megmutatom, hogyan segíthet neked az üzleti alapruhatár abban, hogy mindig legyen mit felvenned, és jól is érezd magad ezekben a szettekben. Szia! Köszöntelek a YouTube csatornámon, én Gazdik Katalin vagyok, sminkes és stílus tanácsadó. Leginkább vállalkozó hölgyeknek és uraknak segítek abban, hogy az üzleti megjelenésük, azok nagyban támogassák az üzleti sikereiket, és sikerre vigyék a vállalkozásukat. Öltözz bele az üzleti sikeredbe! Az előző videóimban már említettem, hogy létezik alapruhatár, de mi is ez, és mi az a üzleti alapruhatár, és mi közünk van ehhez, és minek kell neked azt tudni, hogy létezik ilyen, és miért érdemes ezzel foglalkozni. Pár ruhadarab jól kombinálható legyen egymással, színben, fazonban, stílusban is. Ezeket a darabokat, alapdarabokat érdemes semleges színekből választani, és ezeket kiegészítő színeket, mint egy kiegészítő, vagy egy egyéb felső, vagy egy másik nadrág, ami mintásabb, színesebb, azok lehetnek színesebbek, teljesen más színből, ami nyilván megy ehhez a pár alapruhadarabhoz. A lényeg az, hogy pár darabból legyen egy jól variálható ruhatárad. Téged tükrözzön, nagyon fontos, és hogy működjön az üzleti mindennapjaidban, vagyis üzletileg nézd meg, hogy te hol és hogyan építed a vállalkozásodat, milyen feladataid vannak, éppen hova szoktál menni, és az események után neked milyen további feladataid vannak. Szóval, hogy a te életstílusodnak, életvitelednek, az életszakasznak is megfelelő legyen ez az üzleti ruhatár. Az üzleti alapruhatára csupán pár darab, és a pár darabból kell majd kiválogatnod azt az egyet, amit éppen aznap felveszel. Időt és energiát spórolsz ezzel, valamint segít fenntartani egy következetes személyes márkát. Hogyha azt a pár darabot használod, variálod, többféle stílusba, többféle szetbe építed be azokat a darabokat, meg fognak szokni az emberek téged, és segít neked egy olyan személyes márkát építeni, ami valóban te vagy, és ami téged támogat, és az üzleti sikereidet meg ráadásul nagyon is támogatja. 3 darab, amit én mindenképpen szoktam javasolni, hogy legyen nálad, mert soha nem tudhatod, hogy éppen mikor kell bevetni ezeket. Legyen egy olyan blézered, ami megfelelő hosszúságú, megfelelő fazonú, megfelelő színű. A te színtípusodban a legjobb, de egyébként semleges színből a fekete, fehér és a szürke, meg a sötétkék. Ez a tengerészkék egyébként. Egyszerű, jól szabott nadrágod legyen, attól függően, hogy te nadrágos vagy szoknyás vagy, legyen egy olyan jól rád szabott darab, tényleg magabiztosan, elegánsan fel tudsz öltözködni. Tök jó, hogyha van egy ilyen szövet nadrágod vagy szoknyád, egyébként ezt is lehet hétköznapokba beépíteni, egy tornacipővel, meg egy pólóval, vagy egy laza pulcsival, tök jó kis darab tud lenni, és alá meg egy blúz, amikor az előadást tartod, akkor a blúz van rajtad, rákapsz egy pulcsit, vagy egy kardigánt, és akkor mehetsz, szaladhatsz a gyerekért. Szóval tök jól meg lehet most már oldani azt, hogy variálható, többféle stílusba bele tud illeszteni. A blézerrel ugyanez a helyzet, hogyha blézer van rajtad, azt is felveheted egy elegánsabb alsóval, meg egy blúzzal, így full elegáns szettet fogsz kapni, de ehhez meg vehetsz föl egy sportcipőt, ami meg egy kicsit lazábbra fogja venni, de még mindig stílusos. Az a lényeg, hogy saját magadat találd meg ezekben a szettekben, és legyen mindig 1-2 olyan darab, ami egy bázis darab a ruhatáradba, és ahhoz keres a éppen megfelelő szettek összeállításához, ahhoz keres olyan darabokat, amikben éppen aznap jól érzed magad. És legyen egy olyan alap felsőd, egy blúzod, egy póló, vagy egy ing, vagy amilyen típus te vagy, az legyen neked egy ilyen bázis darabod a szekrényedben, amihez bármikor, ha hozzányúlsz, bele tudod illeszteni egy elegáns szettbe is,
meg egy sportosba is, egy letisztultba is, egy különlegesbe is, fel tudod venni farmerrel akár, és akkor be tudsz lazulni egy picit, de mégis igényes vagy, megadtad a tiszteletet, és tök jól lehoztad azt a stílust, amit a vállalkozásod képvisel. Ezek legyenek egymással jól variálhatók, színben menjenek egymáshoz, hogyha éppen együtt szeretnéd hordani, azt is megtehesd, ha külön szeretnéd hordani, akkor is jól be tud illeszteni az aznapi szettedbe, és ehhez a 3-4 darabhoz, amit te üzleti alap darabnak képzelsz, vagy szeretnél, ezekhez illeszt hozzá az egyéb darabokat, a farmert, a többi szoknyádat, a többi nadrágodat, a többi blézert, vagy kardigánt, vagy pulóvert, vagy éppen amit szeretsz, vagy éppen ami a te stílusod. Szóval ezeket mind-mind, meg a többi felsődet, pólódat, ingedet, blúzodat, ezekhez a darabokhoz tud passzintani, és akkor így egy nagyon jól kis variálható kis darabjaid lesznek, vagy szettjeid lesznek. Egyébként ezeket a darabokat azért érdemes megtartani, és valamelyiket a 3-4 darabból mindig hordani, mert meg fogják jegyezni az emberek, és tudni fogják azonnal, hogy az te vagy, és hozzá fognak tudni kötni ehhez a megjelenéshez. Tök mindegy, hogy milyen stílusba illeszted bele, előbb-utóbb meg fogják jegyezni azt a tök jó nadrágodat, vagy azt a tök jó blézeredet. Lesz téged mihez kötni, ez is nagyon fontos. Az emberek nem csak a hanghoz, nem csak a mondani valóhoz kötik az embert, hanem amit látnak. Vizuális típusak vagyunk. Sokkal könnyebben emlékszem valakire, aki tetszik, mint aki ugyanúgy beleolvad a tömegbe. Tehát, hogyha valami egyedi van azon az emberen, valami egyedi megjelenése van, valami egyedi, nem tudom, mindig van rajta egy sál, vagy mindig hord valami olyat, amit más nem esetleg, vagy akkor meg fogom jegyezni, és hogyha én szeretnék választani, akkor valószínűleg ő fog eszembe jutni legelőször, hogy őt válasszam, hogyha problémám van. És miért nem az elegancia a lényeg, hanem az önazonosság? Hát a legfontosabb, hogy érezd benne jól magad, úgy, ahogy mint az előző videókban is már elmondtam, meg szerintem mindig el fogom mondani, hogy amikor úgy ragyogsz, akkor az úgy kiül az arcodra, és azt átragasztod egyszerűen azt a pozitív energiát mindenkire, és mindenki azt akarja. És ezt egy olyan szettbe tudod elérni, amiben baromi jól érzed magad. És hogy érzed jól magad, hogyha tudod, hogy azt képviseled, amit szeretnél képviselni, és amit szeretnél megmutatni az embereknek. Úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy olyan ruhákat válogass magadnak, amiben tényleg te magadat, a legjobb énedet ki tudod hozni. Az ügyfeleid nem az eleganciát, nem a tűsarkat fogják keresni, és nem azt fogják nézni, hogy te most az üzleti öltözködésnek megfelelsz-e, és nem azt fogják nézni, hogy üzleti színekbe vagy-e, hanem az egyediséget, az önazonosságot, a te magatartásodat, a te magabiztosságodat fogják keresni, és a te ragyogásodat, és ezzel tudod őket megfogni, és az ő bizalmukat megnyerni. És az első benyomás viszont nagyon fontos egy vállalkozó életében, nem csak egy eseményen, nem csak egy vállalkozói rendezvényen, nem csak egy előadáson, hanem minden nap, mindenhol. Azért fontos az önazonosság, és nem az elegancia, mert megbízhatóságot sugároz. Vagyis téged fog tükrözni az a szett, amiben te önazonos vagy, az azt fogja rólad leírni, hogy te magabiztos vagy, én megbízhatok benned nyugodtan, nem fogom azt látni, nem fogom azt érezni rajtad, hogy te bizonytalan vagy, és fogalmad nincs, hogy segítsél az én problémáimon, hanem én érezni fogom azt, hogy te magabiztosan tudsz nekem segíteni, és én ezért hozzád fogok fordulni. A lényeg, hogy megértsd, az alapruhatár nem arról szól, hogy elegánsnak kell lenni, és mindig blézerben, meg kis kosztümben, meg blúzban kell megjelenni, hanem az önazonosságról szól. Legyen pár olyan darabod, amit hatékonyan variálni tudsz úgy, hogy éppen az adott szituációnak, az adott eseménynek, az adott hangulatodnak megfelelően tud
öltöztetni saját magad, és meg tud mutatni azt, aki te vagy. Ha nem vagy benne biztos, hogy nálad melyek lesznek ezek a darabok, milyen fazon, esetleg milyen szín lenne az, amit tök jól tudsz variálni, akkor foglalj hozzám egy 30 perces ingyenes telefonhívásra egy időpontot, és nézzük meg, hogy hogyan tudok esetleg segíteni neked, vagy merre indulj tovább, hogy meglegyen az, hogy neked melyek lesznek azok a legjobb darabok, amik téged építenek. Hogyha szeretnél még erről egy kicsit olvasni, mert nem nagyon csak a hangomat szeretnéd hallani, hanem szeretsz olvasgatni is ilyen témákról, akkor mindenképp nézd meg az erről készült blogcikkemet is. Belinkelem ezt is a videó leírásában, szóval azt is ajánlom figyelmedbe. Ha további kérdésed, vagy valamilyen érdekes gondolatod támadt ezzel a témával kapcsolatban, akkor nyugodtan kommentelj. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornámra, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj a következő videóról is. Köszönöm, hogy itt voltál velem, öltözz bele a sikerbe. Szia!